Tehát akkor ezzel a számmal szeretne kedveskedni a drága testvérem, a Fehér Ádám, a kisöccsének, a Fehér Nikolásznak a 14. születésnapjára. Na az Isten áldjon, drága kincses testvérem, legyél szerencsés egy életen keresztül. Adja az Isten, hogy majd a 100. születésnapodra is tudjon kedveskedni az Ádám testvéred. Isten éltessen nagyon-nagyon sokáig erőbe és egészségbe. Taven baktál-e? Szia, mondd el, hol vagy? Oda megyek, beszélnünk kell. 5 percet kérek tőled, és elmegyek. Szeretnélek látni, és tudni akarom. Miért nem jössz gyakrabban? A testvéred vagyok. Örülök, hogy látlak, hiányzol nagyon nekem. Mondd el nekem, kérlek, miért nem keresel? Ne haragudj, testvér, hogy nem kerestelek. Azt hittem, a pénzből meg lesz mindenem. Rájöttem már régen, hogy semmit nem jelent. Nem marad senkim, csak te, bocsáss meg nekem. Egy a vérünk, és soha nem változik ez meg. A jóisten így akarta, hogy a testvéred legyek. Jöhet bármi, én mindig ott leszek, de melletted, érted, mindent megteszek. Egy igaz testvér az mindig melletted van, nem szúr hátba és mindenben támogat. Nem csak akkor keres, ha kell valami, érzi, ha menni kell és veled van addig, ameddig azt érzi, hogy szükség van rá. Legyen jó rossz, te mindig számíthatsz rá. Összevesztek, de nincsen harag, egymásért tűzbe mentek, és ez így is marad. Sok mindent megéltünk, volt benne jó és rossz, mindenen átmentünk, volt miből tanulnunk. A fals emberek, akik köztünk járnak, majd azok fogják mindig nyalni a pofánkat. Mert fáj nekik az, hogy nem bírnak veled, és nem viselik, hogy itt van tisztelet. Na gyere, ülj le testvén, így el és nevessél, azt kívánom neked mindig, hogy legyél szerencsés. Egy a vérünk, és soha nem változik ez meg.